Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudjátok játszani a Five Nights at Freddy's laptopon és PC-n, kizárólag azon, mert telefonon és tableten például nem ajánlom, mivel hiába lépsz be, nem tudod játszani. Úgyhogy kezdjük is. Belépték a Google-ba, beírjátok, hogy FNAF Games LOL, itt van, és arra nyomjatok rá, hogy Five Nights at Freddy's Play Free Only Games. Itt van ugye a FNAF 1, de ha itt oldalt lejjebb görgettek, akkor még itt látható még külön darab 3. Igen, még 1, 2, 3, 4. Igen, 4 darab még látható ezen kívül. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és köszönöm. Ez volt az első videóm igazából.